Gyerekek, hát megláttam ezt a szignalt. Save our souls. Gondoltam azon, hogy megállok itt és készítek egy riportot. De már annyira belefáradtam, hogy 20 ezredjére is erről kell beszélnem. De megmutatom nektek. Hát ha végre megfogan, amit az ember mond nektek. Egy érkeztető és egy deportáló állomás. Deportáló állomás. Bécs, stadion. Egy deportáló állomás az U2, a 2-es metrónak a szörnyűsége. Hát még nem jöttek rá az emberek, még azt mondják, hogy hopp, nézd a műpuncinak a doboza. Mi ez? Tök úgy néz ki. Tényleg az! Tényleg a műpuncinak a doboza. Áj, bassz meg! Errefelé mind azil hómok vannak, ilyen menekülteknek a lakótömbjei vannak, meg nyugdíjas otthonok, meg mindenféle szociális lakások, úgymond a rendszernek nem kellő személyek, a rendszer szempontjából ugye mind parazita, és két sarokkal arrébb egyébként van egy kaszárnya, egy katonai telep ebben az irányban. Ez az Engerhardt Straße a stadion tövéből kiindulva. És hát nem véletlen ide pottyantotta a sátán ezt a deportációs állomást. Itt 3 sín fut fönn, és totálisan el lehet zárni magát az állomást fönt is és lent is. Az ujjadat nem tudod átdugni ezen a rácson. Nem tudom most megmutatni, de meg a lábad se tudod itt alul kidugni például. Az sem megy át. És egész föl a betonig mindenhol teljesen le van zárva. Nem mondjátok, hogy nem szóltam. Save our souls, azaz mentsd meg a lelkeinket. Mutatja is egyébként ott a különböző muszlim szimbólum, a hijabot, meg a együtt demokrácia, gemeinsam für Demokratie, és akkor ott mutatja a multikultit, ugye a hijabos nők, meg a muszlim bácsi, meg a vöröshajú zsidó néni. Szóval a multikulti, ghetto, és akkor Deportationshaltestelle, stadion. Egyébként a muszlimokat tisztelem azért, hogy a nők legalább rendesen felöltöznek. Nem divat náluk. Az eredeti muszlimoknál nem divat, hogy a nő félre jár. Ja. Ott is kicsit átment a dolog a ló túloldalára, mondjuk, meg vannak a saját maguk mocskai. Amit most fogok nektek mutatni, az kemény lesz. Itt ezt a kis följáratot, egy egyedüli följárat, egyedül erre a pár négyzetméterre. Ezt úgy mondják szaknyelven, hogy lőállás. Ez egy lőállás. Közben esik az eső, nem baj. Ez egy lőállás, és itt vannak a beléptető rendszerek. Ott a stadion a fák mögött, ott összegyűjtik az embereket mondjuk. Itt nézd meg ezeket a karámokat. Szoktak lenni ilyen mobil kordonok itt, csak próbálok közben bemenni az esőről. Itt ugye a lőállás, a beléptető kapuk, ott jobbra a rács mögött. És ezek a kordonok, itt szoktak lenni mobil kordonok, itt szépen föl lehet sorakoztatni az embereket kígyózó sorokba. Két ilyen korlát közé beraksz egy-egy mobil kordont, ugye? Mindenhol szépen, itt akár 400-500 embert föl lehet sorakoztatni, át lehet hozni a stadionból ide, föl a deportációs állomásra, csak megyek, mert esik az eső, nem akarom tönkre menjen a telefon.
és hát reméljük lesz, ne tudod feltöltjük. Addig, hogy minél többen lássák, ne csak nézzék, lássák. Beléptető rendszer, totális elzárás, deportáció. Itt föláll az ember, föláll egy 3-4 katona gépfegyverekkel. Mondom, a kaszárnya innen 2 sarokkal arrébb van, maximum 3. Tehát mondjuk úgy, hogy 1 kilométeren belül. És ennyi, hát nézzek itt a lőállás. Hát fölmegy, ott szépen a kígyózó sorra rátartják a gépfegyvert, aki el akarna szaladni, agyonlövik, és ott a beléptető rendszer. Ott a beléptető rendszer. És onnan kiút nincs, csak fölfele, és mindjárt mutatom, hogy miről volna nagy baszó. Gondolom a zsidóknak is volt, aki akkotájt szólt, hogy gyerekek, itt valami nem stimmel, itt több van annál, mint amiről beszélnek. Ne csak nézz, hanem láss, és ne csak hallgass, hanem érts. Ezek az utolsó idők, és a nem kellő személyeket a rendszer hamarosan el fogja tüntetni. Úgymond nem kellő személyeket. Sátánizmus, amikor azt mondja, hogy mondjuk csak azok maradhatnak, akik fölvették a sátán pecsétjét, rá is tudáltak, akkor majd a nem kellő személyeket mind szépen eltüntetik, és ilyen deportációs állomásokon fölültetik a vonatra például. Ugye? De kényszeroltással is ugye ez ment most. Volt egy próbaidőszaka ennek, hogy mennyire fogadják el az emberek, mennyire hajolnak be a saját kiirtásukra, mennyire hajlamosak a saját kiirtásukra, és láss csodát, tökéletesen passzolt az ő kis életrendjükbe ez a sátáni Covid diktatúra, és megvolt a főpróba, gyerekek, megvolt a főpróba, ugye, mindjárt mutatom fenn az állomás, ez meg ugye egyértelmű Szodóma és Gomorra, műpina az utcán, a doboza, és akkor ott van, hogy SOS, Save Our Souls, mentsd meg a lelkeinket. Egyébként, ha jól látom, van egy faszpumpa doboz is itt. Save Our Souls, és akkor figyeld, itt a faszpumpa. Na, ennyit Szodóma és Gomorráról. És akkor dupla jelzés, hogy erkölcsi, moráli katasztrófa és tömeges népírtás. Az Agenda 2030. Agenda 2030. A Rothschild. Hogy a Judit néni mondogatja folyton, hogy a Rothschild. És gyerekek, valami vicc, de nem minden vicc, kérem. Csak vissza kell mennem, pedig esküszöm nem akartam elmenni, majd 8-szor fölvettem ezt. Érdekes egyébként, nézik az emberek, nézik. Nyugodtan terjesszétek ti is, mert akkoriban is több mint 100 000-en látták azt a videót, azt az élőadást, amit itt készítettem. Mindjárt mutatom ezt a Deportationshaltestelle Stadion, Wien. Petit Apartheid. Deportationshaltestelle. Mondom itt közben az embereknek, hogy értsék, hogy miről volna nagy baszó. Megyünk föl, és az a rács, ami lent volt, gyerekek, az itt is totálba folytatódik fölfele. Itt a bal, a középső, a jobb oldali sínpár, 3 sínpár, és nézd meg ezt, Apartheid, Deportationsstation, Itt, aki ide bekerül ebbe a lenti hodályba, ebbe a lenti
kis érkeztető lágerba, mondjuk áthozzák a stadionból, ugye ki is van írva a stadion, áthozzák a stadionból, ott szépen sorakoztatják őket a kordonnál, a beléptetőrendszeren be, és oda jutnak le, oda be. És nézd meg ezt. Ezen te nem jutsz át, öcsém. Ez be van zárva. Ez be van zárva, de ez csak összeesküvés, gyártás, és ilyen nincs, soha nem is volt. Akkoriban is szóltak a zsidóknak, de nyilvánvalóan nem hallgattak. Nem hallgattak azokra, akikre kellett volna. Tisztelet a kivételnek. És ennyi. Ennyi volt a mese, gyerekek. Ez nem mese. Ez a mese, ez nem mese sajnos. Ez a stadion, ez a deportálásra van itten. Totálisan kiépítve. Na most a fedősztori az az, mert mindig kell legyen egy fedősztori, ugye a titkosszolgálatnak, a háttérhatalomnak. A fedősztori az az, hogy hát ha futballmeccs van, akkor ezen átengedik a birka tömeget, én még egyszer nem láttam, pedig már 5,5 éve. 5,5 évet már itt voltam Bécsben, még soha egyszer nem láttam, hogy a futballmeccs után itten ezt a deportációs állomást úgy arra használnák, amire ők mondják, hogy kell. Szóval ez van, ébredjetek, mert van ami vicc, de nem minden vicc, kérem, ezt a Besenyő Pista bácsi is megmondta. Ez mi? Ja, és akkor persze fönt is, tehát egész fönt. Aki ezt nekem megmagyarázza, én most nektek megmagyaráztam, elmondtam magyarul, elmondhattam volna németül, vagy angolul, vagy olaszul. És ez van, bazd meg, ébredjetek.